Na szavaztok csá mindenki. Nem megy fel a kezed. Nem megy. Meg akar ölni. Rohadjál meg. Bocsánat, hogy itt megzavart. Néha elszabadul. Egy kicsit néha elszabadul a kéz, de nem problémázunk. Szevasztok csá mindenkinek, hello! Felvétel indul, ugye? Jó. Elérkeztünk ismételten a Hogwarts Legacy csodálatos világában, úgyhogy szét fogjuk alázni az összes varázslót! Elnáspángolok a pálcámmal, csak mondom. Na ott tartunk, hogy egy hangyafasznyi bocsánatot szeretnék kérni, mert egy küldetést megcsináltam. A seprővel repültem. És az videón kívül történt, ne haragudjál. Bocsánat. Ó, lágocska. Jó. Nem tölt be rendesen a textúra, miért történt? Aha. Jó, felszedünk minden papírt. De én nem ide akartam. De láláláda. Te mit keresel itt? Na jó. Menjünk a küldihez. Löküldi. Question. Igen. Hát nem tudom méget. A szükségszobáját csináljuk meg. Jó lesz? Nagyon jó lesz. Szia! Akarsz verekedni? Kőbaj? Szétütlek. Csőves. Láttad a másik, hogy röpködött ottan? Én ide kell jöjjek? Ide há. Ha nem sétálunk, hát miért? Hát varázslók vagyunk, nem hogy már sétáljál, érted? Azért mondok valamit nektek. Csendben, hogy ne hallja senki más. Iratkozzál már fel, köszi szépen. Na. Hol vagyok én? Hol vagyok? Jó van már, na. Nem borítom meg annyira őket. De várj, menj felfele, lefele kell, menj felfele. Fusforesz. Nem ez? Lumos. Nem ez? Levioso. Levioso. Adjad ide papír. És most már tudok váltogatni az F1 és az F2-vel, hogy pont én kitakarok, de a skilleket az F1 és az F2-vel, mivel hogy számítógépes játékon játszok. Így hát az F1 és az F2-vel lehet váltogatni a spellek közt, esetleg ezt nem tudta volna valaki. Professor Weasley. Somewhere away from prying eyes. És mindjárt ide hoppodál hozzánk. Pak! Milyen szép kis csukánk van. Te! Titkos ajtó. Titkosított ajtó van itt. Menjél már be! Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard? I see you've wasted no time. Hát nem csináltam semmit. Shall we? Hogy After nem? you, Professor. Én nem csináltam semmit. Csak a szemem látta a titkos ajtót. Most menjünk le a börtönbe vajon? Talán. Vagy most... te ez milyen What is könyv? this place? This is the room of requirement. Szükség szobája. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you Az won't ilyen get to reveal fókuszokra the room on ráálltunk. your own. Minden ajtót látunk. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor.
The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. Megreparáljuk. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Na jó. Begyakorlunk mindent. Várj már, mert itt már klikkek vannak. Jajjaj, menjél! Ez már komplikált. Evanesco! És az kis pakolj. Várjál, főnök. Ezt ide teszem. Excellent work. Jó, és kapok belőlük ilyet. We shall discuss its uses later. Let's move on. Jó. Tik azt te. Where in Merlin's name is that elf? Lehet elment szabadságra. Ki tudja. A manók is mehetnének szabadságra, nem? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just Átkotorászik a take a quick könyvek look at közt. this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Jó, Yes, köszi. Professor. Köszi. Dear me. Why don't you keep it down? Ja, Some of us are fasz. trying to rest. Meg akart ijeszteni, de nem sikerült. Nem, rossz gomb. Hopp. Eltüntetünk mindent. Láda. Jaj, ez ilyen szemes, nem vagyok itt. Várjatok csak. Figyeljetek, úgy kilútolom a ládát, hogy nem is veszed észre. Gondolom, oda fel kéne menni? Ja, de nem is, ezt nem is lootolni kell, te hülye. Nem kihúzni. Fel tudjunk mászni. Ha! Aha, itt az igazi láda. Ez cseles volt. Revelio. Azt nem tudom ide húzni magamhoz. Hoppá. És én hogy fogok oda feljutni, te? Revelio. Hogy jussak ott? De ne essél le! Eltüntetem a széket, figyelj csak meg. Titkos ágyáró. Hope this isn't as precarious as it looks. Tényleg, a holdkőből mit lett? Stop them! No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Rendben, te nem vagy ilyen harcias, mint akik a izébe állnak. Az őrségnél. Hogy lenyírom a füvet, látod? Ez itt mi? Lehúzom a WC-t. Mindent meg tudunk mozdítani. De szép ez itten. Fennyed a cuccot, fennyed. De menő. Hát kurva jól néz ki ez a hely. Kis lampionok. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Na, ez jó kérdés. Itt nincs semmi? Kicsit szétnézünk már. What was that? Was that a golden stitch? Aha, add csak ide. Perhaps you should summon your wits and find out. Accio. Na várj. Ott van, itt repel. Itt repel. Revelio. Ott repdes valahol. Nekem kell. És az most mit csinálja? Accio. Várjál, mert logikai feladat van, amire nem nagyon értünk. Accio.
Nem tudom kinyitni. Incendio. Expelliarmus. Nem jó, vagy valahogy fel kéne mászni. Vagy ó, csak ide. És ha itt kéne bemásszak valahogy. Accio. De úgy húzod már ide, ahogy én szeretném. Jó, most magamra zártam, ügyes vagy, fiú. Mindjárt kijutunk, nyugodjatok meg. Megy ez, mint egy ágybaszarás. Megy ez, még egy kicsit kell tolni, nagyon jó. Revelio. Még ott biztos, hogy van valami járat. Már innen jöttem, ugye? Hopp, loot van. Teli vagyunk, mint Jézuszegekkel, de nem is innen jöttünk. Akkor ez merre fele vezet? Nézzünk csak meg erre fele, mi van erre fele. I hope that house elf can find us in here. Te ez mi? Lássuk a patronusunkat, vagy mi? Láttátok ezt a kék fényt? Itt van! Tobi, te vagy az? Tobi! Yikes! Careful! Huh? Itt van Dick. There you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room. Jó öreg together. lehet akkor. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deep-seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Zsír. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Szubra! Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Na. Koncentráljál, fiam. You've Na, így given kell yourself takarítani. quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the csinálsz? effects of anything in which one is clothed. Adjál már nekem is? Tobi! Vagy... Dick. Na jó, hát akkor ez lesz a szobánk. Gear azonosító, testvérem. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. I imagine the desk of description will come in handy.
It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Oh. Can I regain Aha, resources szóval azért by vannak vanishing azok a something I've kavicsok. already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Cserepes asztal megidézése. Ágyad ide. Most nem tudom. Ezt kicseréljük. Úgy. Aha. De nekem nem ez kell, mi kell? Cserepes asztal. Azt én hol tanálom? Vagy az lett volna? Aha. És akkor mindegy, melyiket választok? Most mondjuk annyira nem, de érted? Legyen ez. Te! Hát le tudom tenni, hé. Aha, így váltom. Nincs több. Mire van szükségünk? Hát legyen már ugyanilyen. Várjál, mert ezt hogy lehet forgatni? Ja, így. Aha. Aha, ezt ide tesszük. Hát esztétikusan nagyon jól néz ki. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Jó, köszönjük I will be szépen. sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Jó lenne amúgy. És akkor én most itten tudok élni? Álljál le magaddal. Aha. Hát... meg kéne csinálni a küldetéseket is. Nyomjad oda, testvérem, 10 perc, az kész vagyunk. Aha, itt nincs elég anyagunk, ide se. Kéne szerezni! Azt majd kikotyvasztunk valamit. Revelio. Szia! Szia, Dick! Dick.
Na jó, hát ide vissza tudunk portálni, és nekünk az kell, hogy... Igen, persze nyilván a főküldetéseket is kéne csinálni, meg a main küldetés, vagy a küldetéseket, az alküldetéseket. Mert abból lesznek jó cuccok, de most megyünk a fő sztorira. És akkor a következő részben meg csináljuk a Off on another adventure, are we? többit. Jó? Oksi megbeszélés. Over here. Szerusz, Szebi. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. Nagyon I have hülyén something to fordít ez show az you. izé. First, let me Gépesített thank you for what fordító, you did de in the jó. library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Szerintem se itt kéne a We can képek talk közt, more in a amelyik moment. hallgatnak. In the Undercroft. Hallgatóznak. Not even the professors know about this place. Na jó, This way. akkor arra megyünk. Azt mesélj, mi There's a újság van. secret passage just here. It's well disguised. Na, az tök jó. Ez csajozásra hogy állsz? Az is fasza. Várja már. Átállítsuk az órát? Aha. Titkos szoba. Ja, csak én megyek be, jó? Te, How did hé! you find this place? My friend, Ominous Gaunt. Te hogy a faszomba He jöttél named ide the le? Undercroft. Ilyen He used to hamar. play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in köztünk marad. anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't Soha want to nem, de jeopardize soha nem that. mondasz, hogy soha, We used to érted? sneak in here almost daily. We've never been caught. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Tanulunk! You're getting it. Ready to actually try it out? Készen Stick to áll. the target. Várjál, maradjál csendbe egy kicsit, fiam. Hol van az? Ez? Akkor ezt ide teszem. Most egyelőre. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses. Figyelj, but I think tesó! you'll find that Mutatom, hogy kell. Nice work. How's it feel? It's a tad hot.
That's it. I think I've got it. Van még? Mindent felgyújtok. Ezt is lerombolom. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Hogy Confringo, ott van a we dobozban singed our valami. eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. Na. Micsoda? The blast does heat things up. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. Anne, Ominous and I used to practice down here for hours. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do. Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Szívesen meg. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted Bocsánat, hogy you nem with knowledge pofázok of the most, csak secret én is Undercroft. közben figyelek, hogy értsem a You can sztorit. trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does Az, that hogy even ősi mean? varázslatot Honestly, I'm látunk, not na. entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Kusba leszek. Nem pofázok. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Prim. Fric-prac. Na zsír, már ebben az részben már három új varázslatot tanultunk, hát tökéletes. Ki az ott? Hű te. Hello, Sebastian. Wait. Ö... You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Kusba leszünk. That room's called the Undercroft. Mondta Sebastian, hogy ne pofázunk róla. Well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't Nem, he? ő nem volt You ilyen. Nem. breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. You needn't threaten me. Csak I'm hogy not going to köcsögök say legyünk. anything about your Undercroft. Ne nagyon pattogjon, mert Sebastian is a good kivarásom a friend. bugyját is, bazd You meg shouldn't is. immediately assume the worst. Harry, itt a I szájába don't tolom. need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Aha, persze. Sebastian is Csicska. going to get an earful about Te this. kis buzi. Mit mondtál? Gyere ide! Mert szétgyújtalak, te gyász!
Már utálom ezt a csicskát. Tehát már utálom. Na. Várja, már nem kaptunk következő quest. Az ott, akkor menjünk az kisküldikre. Itt egy csomó minden. Ja, menjünk az elsőre. De várjál már, mi volt az? De itt van. Most jelent meg. Akkor csak nem. Én megjelenek. Fig professzor úr. Én ott leszek. De nekem a térkép kell. Kezdj csókolom. Ide. What? Jó van. Nem tudom ti, hogy szórakoztok ezen a játékon. Legalábbis miközben nézitek, de én jó szórakozok. Attól függetlenül, hogy balfasságokat mit tapsolsz? Can you help me? Ez igen, öcsém. Ügyes vagy. Én jó szórakozok, az a lényeg. Ugye? Tudom én. Hoppá, erre. Itt vagyok, Fig professzor úr. I was hoping to see you. Én is. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? Így van. That must have been interesting, to say Yes. And then I had to find Richard Jackdaw's Ezt head akartuk in már the elmondani pumpkins neki előtte, so csak that mindig he'd tell me about how he megzavartak. died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. Így van. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was Bam. hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Hát harcoljunk már. Ebben a részben még nem is verekedtünk. Nagy bunyó legyen. Hát új varázslatokat tanultunk, ne idegesítsél föl. Na gyere, gyere The room profi is called the bácsi. Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole Gyere, them, gyere. and Jackdaw Remélem a stole them könyv from nálad him. van, mert nem leütlek, bazd meg. To think it was beneath us all this time. Hát igen, de aki szemfüles, az megtanálja. Inkább azt hiszem az utolsó részben itt hagytuk abba. Ugye? Miután megtanáltuk a lapot. És akkor most meg fog jelenni még egyszer nekünk? Hogy itt van Fig professzor, vagy nem? Vagy lehet csak nálunk kell legyen a könyv? Nem. Hű te. This looks promising. Hű te. Nem menj oda, mert leesel. Tudsz úszni? A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent.
Na, megjelenik a professzor? De mindenki professzor, érted? Meg diák. If only you were here to see this. Aha, itt van. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Persze, hogy emlékszem. You and your friend Charles spoke of the port key. Ahogy emlékszem, and the hogy trials emlékszem. you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. No. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. De nem már! Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Na jó, zsír, csapatmunkában. Shall we have a look? Hogy ne néznénk meg, hát azért vagyunk itt, hát kíváncsi van. Váltett itt az egész I know minden. that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Fasz tudja, de It looks maradjunk. familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. Köszi, köszi. Ott I'll Ali. find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Figuraság, maga is legyen óvatos. Jó, megtelt, én azt vágom. Na de csak merre kell menni. El kéne adjunk néhány. Várjál csak, várjál csak. Nem erre. Világtérkép. Te! Testvérem. Most messzire kell utazzunk. Jó messze van. Gyalogolhatsz? Gyalogolhatsz, fiam, gyalogolhatsz. Csak mondom. Ugye a lájkot megnyomtad már? It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me.
Mit kell? Várjon egy pillanatot, a küldetések során mit kell itt csinálni? Akkor ide megyünk. Seprűt fogunk találni. Na, bocsássatok meg, srácok. De most ide vissza kell menjünk. Seprűzni fogunk, ne idegesítsél fönn. Oxford térképe. De várj már, hova kell? Oxfordba kell jöjjek, ugye? Akkor ide jövünk. De... Itt sincs egy se. Miért nincs? Miért nem tudok ide jönni? De miért nem tudok ide portálni? Ez így baj. Nem gondolod? De nem, nekem nem az kell kijelölve legyen. Bocsánat, egy kis balfasság itt van, ez kell nekem. Elég sejtelmes muzsikák vannak itt. Pénzek. Revelio. This place has seen better days. Mik ezek itten te? Gyűjtsetek a viccokat. Nagyon sötét van itt, de félek. Mi nem tudok kiportálni az erdőből, ezt nem értem. Dik szarvas, őz, kecske. Dikatyúkok. Dikatyúkok. Ide simán elspónolhattam volna, baszki. Hopp, loot. Szerusz! És most se tudok elmenni. De most ide tudok jönni. Beszarsz. Vagy van egy idő? Még spónolás tekintetében lejár? És akkor tudok tovább menni? Hello! Várjál, bocsi! Ó, baszki. Miért nem tudok vele beszélni? Hát én... Seprűt akarok vásárolni. Revelio. Ott van valami. Honnét vegyek én seprőt? Nem. Bazd meg akkor. Rossz irányba jöttünk, bocsánat. Kül egy seprő. Mert nincs seprünk. Söprűt kell vásároljunk. Söprűvásárlás lesz. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Akarodj a söprűhöz. Hol van az, testvérem? Mutassad ide szabályimhez.
Csepereg az eső. Innen. Ah, hello. And how would one like to be styled today? Hello. Oh, come in. Come in. Már benn vagy, jó, Welcome to menjek. Madam Snelling's Tress Emporium. I'm sure I've no need to introduce myself. They used to call me Snelly. Oh, Snelly, why aren't you studying to be an aura? Mert én But I varázsló showed vagyok. them. They're stuck in the dust at the ministry and I'm here Ez thriving. lenne az. But look, Skippeljük eztet. Why not, I said. What services do you offer? Nem mindenki a seprűt what venni. is it you might be interested in? Ja, de nekem nem külfodrászat, nekem is szép vagyok. You can stop by anytime. Akkor nem jót jelöltem ki? Már lehet nem jót jelöltem ki. Akkor nem ez. Igen. Itt van, bazd meg. Csak nem látta a szemem rendesen. Tudok? Egy gyorsabb. Nem. Szia! New face. Wonderful. Seprő! Nem érdekel a különleges dolgaid. Sounds quite. Megnézem a seprőket. What are we looking for today? De szép, de szép. Igen. Ez kell. You'll be thrilled with that broom. I Ezt promise beladunk you. egy néhány dolgot. Nice doing business with you. Nem kell nekünk. Hoppá, azt nem adtam el. Kösz, bácsi. Thanks for stopping by. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and Szóval ez succeed, ilyen upgrade-szerűség then report back lesz. to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Jó. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Revelio. Tehát az van nekünk, hogy... Can't help but admire Mr. Weeks' enthusiasm. Az van nekünk, hogy majd lehet upgrade-elni a seprűt, de most egyelőre minél fejébb megyünk, annál lassabb lesz, vagy valami ilyesmit magyarázat, szóval ez egy kicsit itten izé lesz, Roxford térképe.
Ez a küldetésem biztos? Most ezt szeretném csinálni, testvérem. Ha nem bánci meg. Várj már, nekem más küldetés kell. Te hülye vagy, fiam? Az kell. Térkép. Roxford. Jó, hogy én ide... Oda kell menjek? Jó van, testvérem. Kimegyek innen, akkor tudom Does it vajon get any more használni? cozy than Hogsmeade? Még kell használni már nagy zét, a seprőt. Hát seprűzni akarok mostan. Haj, micsoda csellel itten elnézést. Várj már, én erre kell jöjjek. Nem is jó fele mutat ez a szar, de... Menjünk, kövessük. Miért visz így körbe? De hogy kell használni a seprőt? Nekem azt mondja meg valaki. Nem... Gear... Süt a seprő. És hogy kell ezt használni? Megnyomjuk a... Én azt hiszem a B-vel kell. Nem ezzel. Melyikkel kell? Hát én felidegesítettem most magamat, nem tudom melyikkel kell. Vagy 5000 gomban bazd meg, ez be kibaszott játékba. De jól emlékszek, a B-vel kell, nem? Az ott még. Hű, te! Ki volt ez itten? Mit keresett ez csak így itt? Nem a B-vel kell. Várjál. Itt van talent pontom. Sötét művészet.
Jó, és akkor még van egy lopakodás. Nem, eszkő lesz könnyen. Azon, hogy heal-lel, ha védek. Aha, ez másik, jó. Mit akartam én a beállításokban is? Hol van már itt a beállítások? Billentyűzet. Hol van? Leszállás, felszállás. És hogy idézem meg? Azt nem tudom, hogy kell megírni, meg kell nézem még egyszer. Mount. Igen. Igen. Egy csomó minden. Dobás. Mautoknál kéne legyen, nem a felszállás, leszállás. Térkép. Második akciók. Maut. Vissza, igen. Space. Le. Síta. Töltés. Felszállás. Hát ezt nem mondott el nekem semmi jót. Hogy kell megidézni ezt a szart? És lehet a küldetésbe írja? De hogy kell seprűzni? Seprű, gomb. Felidegesített. De ezt miért nem tudom? Még kell már a seprű. Jaj! Eldobtam. Harapszéljál! Itt kell legyen valamelyikkel. Revelio. Adjad ide ezt is, mindent adjál.
Na jó, van, egy kicsit felidegesítettem magam, nem tudom, hogy kell repülni, úgyhogy ezt majd mindjárt utána fogok nézni, nem itt ilyen kínlódok, de attól függetlenül köszönöm a figyelmet, és következő részben már repülni fogunk, és haladunk a sztorival. Remélem attól függetlenül jó szórakoztál, addig is legyetek jók, a feliratkozást hagyd itt, a lájkot is, azt kommentbe írd, hogy tetszik itt idáig, hogy a műsor. Köszi, hello!